Üdvözöllek benneteket a kóbor trekkerek nevében. Hűha. Halljátok a hangot? Indíthatod. Köszönöm. Tehát a mai témánk az, hogy mi fánterem a tribli. A vicces abba az, hogy nem fánterem a tribli, hanem az én asztalomon, mondjuk az is fából van. De hogyha ügyesek vagytok, akkor a ti asztalotokon is teremhet jó néhány tribli, és ha nem etetitek őket túl, akkor sokáig szerető társatok lesz. Nagyon jó dolog ez a tribli. A Star Trek Galaxis egyik legcukibb élőlénye. Igazából olyan, mint a macska Facebookon. Tehát amikor megjelenik, akkor mindenki oda van érte. Igazából semmi konkrét haszna nincs, de cuki, és mindenkinek kell. És amikor meg már túl sok van belőle, akkor nem tudsz tőle megszabadulni. Ja, és ő is kieszi a hűtődet. A triblikről annyit kell tudni, hogy az 1977-es évektől tűntek föl. Jó, tehát a triblik föltűnése az egész korára tehető, és rögtön meghódították a rajongók szívét, és rengetegen kezdtek el belőlük replikákat készíteni, de ahhoz, hogy mi is eljussunk odáig, először meg kell ismerkednünk a triblik anatómiájával. Amint látjátok, nálam is van itt egy ilyen szép, nagy, rózsaszín, bolyhos példány. Igazán puha, jó kézbe venni. Szoktuk mondani az asztalnál, amikor a tribli simogatóba jöttök nézni őket, és kipróbálni, hogy valóban tényleg olyan cukik, mint ahogy mondjuk, hogy fölveszed a kezedbe, és ha addig nem mosolyogtál, akkor most elkezdesz mosolyogni, vagy nevetni, és ezt mondjuk, hogy garantált tribli hatás. Úgyis a triblik a filmben is igen jó hatással vannak az emberek lelkivilágára, imádnivalóak, szerethetőek, és kúrognak, mint ahogy hallottátok is a bevezető elején, ugye nagyon cuki kis hangot adnak, olyan, mint a macskák dorombolása, és egyszerűen elmúlik tőle minden rossz kedved, meg depid. Nos, amint látjátok a felépítését az ábrám, nem egy túl bonyolult lélek, a legnagyobb részét a gyomra, a másikat meg a méhet eszi ki, ugyanis szinte vemhesen jönnek a világra, és hogyha egy morzsánál többet adsz neki enni, akkor pillanatok alatt elszaporodik, rengeteg lesz belőlük. Így járt körkapitány is az űrállomásom. Ezen a képen, az első képen látjátok, ekkor borult a fejére egy vagon tribli, pontosabban az egész gabonatárolóban elszaporodtak a triblik, hiszen felzabálták az összes gabonát. Hála Istennek, mert mérgezett volt a gabona, de ez csak utólag derült ki. Viszont az összes a fejére potyogott, és ez volt az az epizód, amikben a triblik elnyerték a rajongók szívét. A következő kép, amit láttok, az a tasból van, az animált sorozatból. Itt tűntek föl újra a triblik, itt már csak a rózsaszín verziók, és ezok is 3x, 4x, 6x, 10x sokszor nagyobban, mint amik eddig voltak, ugyanis ezek a triblik már a rajzfilmben nem úgy szaporodtak, mint a többiek, hanem amikor elni kezdtek, akkor nőttek, és amikor elérték a kritikus tömeget, akkor szétrobbantak sok-sok kicsi triblivé. A sorozatokban még többször is föltűntek ezek az élőlények, amint látjátok a következő képeket. A DS9 űrállomáson mondhatjuk, hogy ott mentettük meg a tribli fajt, ugyanis visszament a csapat az időbe, az eredeti körkös részhez, és onnan sikerült magukkal hozni a jövőbe néhány példányt, ugyanis a triblikről még tudni kell, hogyha klingon van a közelükbe, akkor rettenetes módon visítani kezdenek, és így le tudják buktatni az álcázott klingon ügynökeket is. Ezt a Discovery sorozat nézőjének mondom, hogy hamarabb be kellene venni a tribliket. Föltűnt még a Enterprise sorozatban is, hogy a Dr. Phlox volt a hajó orvosa, és tribli keletette a többi kis élőlényét, lévén olyan, mint a fehér egér nálunk, hogy ugye a kígyó keledele is minden más élőlényé. Könnyű tartani, gyorsan szaporodik, úgyhogy fogyóeszköz. Amikor igazából a tribli újra föltámadt a rajongók közébe, vagy kezébe, az az új filmek voltak, amikor ugye eljött az Into the Darkness, amikor ugye Khan ismét képbe kerül, és ugye a végén tudjuk, hogy nem Spock hal meg, hanem Kirk. És Kirk, ha hiszitek, hanem egy ilyen gyönyörűséges triblinek köszönheti az életét,
Na jó, meg McCoy Dokinak, aki rájött, hogy a halott triblibe fecskendezett kánvér föltámasztja a triblit, tehát akkor elvileg működhet körkapitányon is. Úgyhogy ezért mondjuk azt, hogy a tribli nélkül nem lenne se körkapitány, se további film a Star Trek világában. És ugye az utolsó képen, amit láttok, az az új sorozat, a Discovery, ami ugye most fut. Ebben is rögtön a elején szinte föltönik a tribli, ugyanis Lorca kapitánynak, mint házi kedvenc, ott van az asztalán, ami félelmetes az egészben, hogy egy hatalmas tár sütemény mellett tartja az asztalán azt a triblit. Hát én nem lennék ilyen bátor, mert én tapasztalatból tudom, hogy nálam is úgy szaporodnak, hogy kihagyom a morzsátevés után már vége is, ha másnap reggel tucat triblivel többel ébredek. Na már most. Hallgassuk a hangjukat, aztán elmondom közben, hogy miféle triblik is teremhetnek nálad. Amint gondolom, már kitaláltátok, nem kell hozzá túl sok minden. Így van, kis triblikavalkád, gyönyörűen énekelnek. Hosszú szőrre van szükség hozzá, hogyha szeretnénk magunknak egy saját triblit. Ezt bármelyik méterárúboltba beszerezheted, vagy itt a playgroundosoknál, azt hiszem, hogy náluk lehet. Az a lényeg, hogy amikor kiválasztod a szőrt, akkor lehetőség szerint olyat választ, amivel el tudsz bánni. Én ezt a 4, maximum 5 centi hosszat szoktam ajánlani. Ez az a hossz, amivel még könnyen tudsz varni. Ha varrógéped van, akkor ettől hosszabbat nem szoktam javasolni, mert a varrógép totál beáll tőle. Én jobban szeretem kézzel készíteni őket, és az a biztos, amit te magad varsz össze. Tehát az biztos, hogy tartós lesz. Talán cosplayben is tapasztaltátok már, hogy végigmentél rajta a varrógéppel, elengedte a varrás. Amit kézzel utána odavartál, az az életbe többet szét nem jött, még akkor sem szét akartad szedni. Ezekhez a triblikhez szabás mintákat szoktunk használni, ugyanúgy, mint bármelyik más plüssjátékhoz vagy plüssjátékhoz. Hogyha készítettetek mondjuk esetleg porót, akkor már biztos ismeritek a minta méretét is és formáját is. Ez az alap minta, ez a tribli. Őt lehet a netről is könnyedén letölteni, őt találják a StarTrek.com oldalon. Ez az a forma, ez a fura tojásdadó forma, amivel ugye a közepes méretű tribliket el lehet készíteni, ez a méret, vagy ettől egy kicsit kisebb. És ezt fogod a szőr ugye hátuljára fölrajzolni, körbevágod, utána nincs más dolgot, csak kifordítva ugye összefércelgetni. Hogyha varrógéped van, akkor varrógéppel végigmenni a szegélyén. Ugye itt a nyílás szabadon hagyva, és ugye megtöltöd valami puha töltelékkel. Én a nagyobbakhoz darálcivacsot szoktam használni, a kisebbekhez pedig kibelezett ikás kispárnákból a bélést, ezt a jó kis műszálas tépkedhető anyagot, ami tökéletesen beválik a kisebb modellekhez. Aztán van egy másik fajta modell is, ezt az amerikaiak nagyon kedvelik. Nem tudom, ismerőse valakinek ez az alakzat. Mondjuk a két ilyen alakzat van egymásba téve, kiad egy milyen labdát? Van ötletetek? Baseball labda? Tökéletes baseball labda forma. Először ezzel a verzióval próbálkoztam meg a kis triblikhez, de nem igazán működött, ugyanis nagyon macerás őket pontosan összeilleszteni, főleg, hogyha nem kézzel varsz, úgyhogy nem igazán éri meg az erőfeszítést, ezért nemes egyszerűséggel megszabadítom a hosszú lógókájától, és már is kapunk egy ilyen buff formájú mintát, és ezek már tökéletesen alkalmasak ahhoz, hogy a nagyhoz képest ugyanilyet kicsi méretben is előállíts. Ugye a minta sokféle lehet, szín általában a rózsaszínt és a barnát szokott föltönni a filmekben, ezért ez a két alapszín, de a pöttyös is nagyon népszerű, sőt Amerikában a négyzet alakú mászó tribliknek mindegyike pöttyös, és némelyik zöld pöttyös, tehát zöld alapon pöttyös. Aztán ugye a tribli szőr az nem csak arra jó, hogy legyen egy cuki játékod, hanem sok minden mást is csinálsz belőle. Ettől nagyobb verzióban tökéletes párnaként funkcionál. Ha pedig egészen picike baby triblit szeretnél, akkor erre is van lehetőséged. Én ezt kitűzőként szoktam viselni, illetve gyűrűkön is nagyon jól mutat, vagy fülbevalón. Őket egy másik fajta módszerrel lehet elkészíteni.
Ha szeretnétek, akkor a előadás utáni workshopon ezt mindenki ki is próbálhatja, és készített magának kisebb-nagyobb tribliket. Nekik egy egyszerű kör alakú alapjuk van, amit ugye össze kell húzni a széleket, megtöltöd, összeöltöd, és két öltéssel készen van a kis jószágod. Ami nagyobb kihívást jelent, az az, hogy ugye kitaláltuk azt, hogy milyen jó lenne, ha valami haszna is lenne ezeknek a jószágoknak, mert így oké, hogy cuki, kézbe vesszük, szutyongatjuk, szeretgetjük őket, meg esetleg ékszerként viseljük, de hát ugye mégis legyen valami más haszna is, és akkor erre kitaláltam azt, hogy legyen belőlük táska. Úgyhogy készítettem egy céllal ellátott verziót is, ez egy hosszabb szőrből van, belül bélelve, tehát ugyanúgy, mint a táskák, hogy jól meg tud pakolni, elég erős és tartós legyen, és ezekhez viszont már egy hosszabb, vagy egy nagyobb mintát kellett választani, és ehhez kör alakú mintát készítettem, és ugye ebből lesz majd végül ez a forma, úgyhogy a teteje nincs összevarva, hanem oda kerül majd a bélés, és lehetőség szerint cipzár, tépőzár, gomb vagy patent, amit éppen szeretnél. Úgyhogy erre is nagyon jól föl lehet használni, innentől kezdve már csak a fantázia szab határ neki. Itt arra kell ügyelni szintén, hogy amikor varrod a szőrt, ugye, ha jól tudsz kézzel varni, akkor nagyon könnyű dolgod van, mert szépen minden egyes öltés előtt félre söpröd az útból a hosszú szőröket, és amikor kifordítod, akkor szinte nem is látszik sehol a varrás, és akkor ettől lesz tökéletes alakja a triblinek. Viszont a mai korral ugye az is jár, hogy például az amerikai replikák is, ahol már nagy üzembe gyártják a tribliket, mozgó és hangot kiadó triblikre is vágyik a nép, tehát ilyeneket is megpróbált elkészíteni az átlag rajongó. Hát őszintén szóval én is, mert ugye ha már ők meg tudják csinálni, akkor én miért nem? Úgyhogy végül is megszületett ez a kis bájos mozgódarab, amelyik igencsak nyekeregve tiltakozik ugye a klingonok ellen, és forog és megy, és a lerakom a poelt. Elszalad a világ végére is, amíg utána nem. És ő már ez a bonyolultabb kategória, ahhoz már kell egy kis férfi erő is néha, ugye, amikor a nők nem biztos, hogy maguktól nekiállnak forrazgatni és belezni a gépezeteket, de én bátran merem ajánlani mindenkinek, ugyanis nem egy olyan nagy ördöngőség. Az amerikai replikák ott kezdenek, hogy kb. 10.000 forint, hogyha rendelsz egyet, és kiderült számomra, amikor ugye végre sikerült egyet közelebbről megnéznem, hogy semmivel sem bonyolultabb a szerkezete, mint egy átlagos kínai játéké, amit könnyűszerrel át lehet alakítani egy gyönyörű mozgórezgő triblivé. Na hát az egyiket elhoztam, nem a mászósat, aminek négy lába van, és bármelyik búcsúba találkozhattok vele, és nyekereg egy kiskutya vagy egy kismacska a hasába, hanem a jobbik verziót, amit ehhez is használtam. Ez valójában ugye egy játéklabda, az eredeti funkcióját mindjárt megmutatom. A szülőket halálba lehet idegesíteni vele. Négy darab elem van benne, nagyon egyszerűen ki lehet pattintani a gyűrűket az oldalán, és az egész trükkje az a rotációs motor, amit itt láttok, ez itt forog belül, ettől rázkódik, és úgy van az irányítással megszabva, hogy ugye random forog, tehát hogy hol jobbra, hol balra, hol előre, hol oldalirányba kezd el pörögni, és ugye ez az egész test úgy kezd el rázkódni, ahogy ugye a motor forgatja. Annyit kell tenned, hogyha rendes triblit szeretnél, hogy először is kiműtöd belőle a világítást, mert az a szűrőn is átüt, és nem igazán jól néz ki egy diszkófényes tribli. Illetve a hangot ugye vagy átalakítod, hogyha valaki egy kicsit élt a számítás technikához, ugye kikapja belőle a chipet, átprogramozza, rátölti az előbb hallott cuki tribli hangokat, nem akkor egyszerűen fogod, lenyesed róla a hangszórót, és akkor hangszóró nélkül lesz neked egy tökéletes kis triblit. Igazából ennyi az összes trükkje, és csak azért, hogy tudjátok, hogy nem 10.000 forint, egy ilyen játékot, ha rendelsz, vagy hogyha veszel, a magyar nagykereskedésbe is szokott lenni, bár ott mondjuk mostanában már ritkán, tehát hogyha rendeled, akkor kb. 800 forint az eBay-en. És mindjárt nem 10.000 forint, és úgy, ha kiszámolod,
akkor egy ilyen rezgő tribli, ami 10.000 forintért megrendelhetsz Amerikából, vagy megérkezik, vagy nem, kb. 3.000 forintból szőröstől, bőröstől, mindenestől megoldható. Hát ennyi lett volna a triblizés. Ilyen fánterem a tribli. Ha bármi kérdésetek van még ezzel vagy a Star Trek-kel kapcsolatban, akkor szeretettel várlak titeket itt az asztalunknál az előtérben, illetve nagyjából 10 perc múlva szeretnék elindítani egy workshopot, ahol az érdeklődők, vagyis ti és bárki elkészítheti a saját tribliét kisebb-nagyobb verzióban. Igazán egyszerű, higgyétek el, és utána örök kedvencetek lesz. Köszönöm szépen a figyelmet! És várlak titeket az asztalnál.